fejlődés mozgatórugói, azaz az interaktív innováció és hálózatosodás címmel a NAK, mint i2Connect projektpartner tréninget szervezett a mezőgazdasági szaktanácsadók és erdészeti szakirányítók részére. Az első tréninget februárban a Magyar Agrár és Élettudományi Egyetem Gödöllői kampuszán, míg a másodikat márciusban a NAK Dunaharaszti Oktatóközpontjában tartottuk. A 2x3 napos kurzuson válaszokat és megoldási javaslatokat kerestünk, amelyre elsősorban a szaktanácsadók jelentkezését vártuk. Azonban ezeken a célcsoportokon kívül az Agrár Tudás és Innovációs Rendszer, vagyis az ÉKISZ egyéb szereplői is részt vettek, így például egyetemi oktatók, trénerek, kormányzati szereplők, kutatók, akik részvételükkel színesítették a rendezvényeinket. Fontos a hálózatosodás, és azon keresztül az interaktív innováció kialakulása nemzeti szinten. Egy életképes hálózat képes lehet minden körülménynek megfelelni, gyorsan akklimatizálódni, és minél több peremfeltételnek megfelelni. Így olyan tudásközpontok alakulhatnak ki, ahol van helye a fejlődésnek és akár még a hibázásnak is, amíg tanulnak belőle. Az az általános tévhit, hogy egy pályázat a támogatói okirat átvételével már biztos megvalósulást és ezzel együtt pénzforrást jelent. Pedig az még csak a megvalósítási folyamatban egy korai, de igen fontos lépés. Mi ezt egy spirál formában vettük végig, amit a pályázatok mellett projektekre és innovációs folyamatokra is lehet alkalmazni. Eszközöket adtunk a szaktanácsadók kezébe, hogy képesek legyenek meghatározni egy ilyen ciklusban az aktuális állapotot, meghatározzák a szereplőket, a szükséges funkciókat, és szükség esetén visszafordíthassanak káros folyamatokat a pályázatokban. Sok esetben már tapasztaltak hasonlót, de nem tudták megfogalmazni az elméleti hátterét, bizonytalanok voltak az intuícióikkal kapcsolatban. Sok tréningen résztvevőnél ezen felismerések jelentették a legfontosabb élményt, ismeretet. Ebben nyújtottunk segítséget, hogy bátorítást kaphassanak, és hálózati eszközök segítségével pedig beavatkozási lehetőséget a káros folyamatok ellensúlyozására. Fontos lehet egy külső, pártatlan szereplő véleménye az adott folyamatban, ezért is lehet hasznos a kialakuló hálózat, amiben kölcsönösen tudunk egymásnak szükség esetén segítséget nyújtani. Sok gyakorlati példát adtunk, de kaptunk is viszont a kollégáktól. Ezek a tanulási történetek mind előre viszik a hálózatot, hiszen megoldással szolgálhatnak olyan esetekben, ahol még csak a probléma sejlik fel. Vannak olyan országok, ahol fenntartanak a hálózatok ápolására minisztériumi pozíciókat, hiszen nemzeti érdeknek gondolják a pályázatok és innovációk megvalósulását. A személyi háttere azonban sok előfeltételt, kompetenciát igényel, ami túlmutat a szűken vett agrobiznisz szakmán. Ezek a széles kapcsolati rendszerrel rendelkező személyek részint mediátorok, részint pedig kiemelkedő szervező képességgel kell, hogy rendelkezzenek. Ilyen pozíció hazánkban azonban még nincsen, egyik nemzetgazdasági ágazatban sem, de jelenthetné a fejlődés egyik mozgatórugóját is.